Mezőgazdasági Múzeumban rendezték meg a Magyar Fűszerfabrika című kiállítást. A kiállítás részlet foglalkozik a növény botanikai vetésével. Különleges, vadon növő, ma már ritka paprikafajtákat látunk, de megtaláljuk a legközismertebb, valamint a gépi szedéshez kinemesített fajtákat is. A leggyakoribb paprikabetegségek. Közép-Amerikából jutott át Európába, később Magyarországra a kezdetben dísznövényként kezelt paprika. Foglalkozik a kiállítás az Obermeier Ernő által alapított kalocsai paprikakísérleti állomás munkájával. Bemutatja a nagy konkurrensnek, Szegednek hasonló intézményét, a Nobel-díjas Szentgyörgyi Albert professzor munkásságának egykori színhelyét. A kiállítás egyik legérdekesebb része a termesztés és a feldolgozás hagyományos módjait, ma már alig fellelhető eszközeit mutatja be. A leszedett, pirosra érett paprikát először fonalra fűzték, majd a ház falára, eresz alá, kútágasokra vagy pajtákba akasztották és szikkasztották. A szikkasztás és utóérlelés után a paprikát kezdetben famozsarakban törték össze. A technológia magasabb fokát jelentették a lábbal működtethető külük. Későbbiekben, hogy finomabb őrleményt kapjanak, a paprikát előbb szeletelték, majd kővel őrölték. A vajszi vízimalom modelljét a hajdani tulajdonos fia készítette. A bátyai 2-es számú kőjáratos malom egy eredeti részlete. Külön részlettájékoztatást a fűszerpaprika minőségi vizsgálatáról, az állami ellenőrzés rendszeréről, amely a maga nemében elismerten első a világon. Változatos színes anyag mutatja be az egykori árusítással és forgalmazással kapcsolatos eszközöket. Évtizedek óta a Monimpex külkereskedelmi vállalat vég fűszerpaprika exportját. Ma már több mint 30 országban ítják a magyar fűszerpaprikát.